De jó régen, itt talállak én téged. Gyuluska, az Akácos útat. Előről. Akácos út. Hangosabban. De így kezdőd. Régen talállak én. Oly messze még, lent az utcánk tövén. Nyár este volt, madárdalolt a pár, ott kóborol, csavargott egy cigány. Megszólítanám, de jó, hogy itt talállak én. A legszebb lány, tudod-e, hol lakik? Amott lakik, túl az Akácsoron. Ma este még egyházi oson. Egy ablaknál, állj meg, cigány. Úgy muzsikálj, hogy csilljon az a szép lány, s olyan legyen, mint egy szerelmi könnyes vallomás. Csak csendesen, ne hallja senki más. Köszönöm szépen, uraim! Gyuluskám, ez egy nagyon megható szép nóta volt. Így van, Valami... Ez a hang, ami önből állad, ez valami tanulmány eredménye? Igen, minden téren otthon vagyok, mindenféle tudományban, millióben otthon vagyok, minden téren. Zoli bácsi által, minden téren, minden téren tudományban otthon vagyok. És kedves Gyula, a szimfonikusokkal hogy áll? Mert ezek a hangok... Minden hát a jöhet, szimfonikában- minden, bármi jöhet, minden. Minden jöhet? Minden jöhet, minden. Értem. Minden téren otthon vagyok. A zenei főiskolát elvégezte? Hogyne, hát az semmi. A semmi? Az semmi. Az... Tanítványai vannak, Gyula úr? Persze, hát az hogyne. Akkor vannak tanítványok? Vannak, lesznek, meg voltak is. Igen. Így van. És arról szeretnélek kérdezni, kedves Gyula, az még nagyon érdekelne, hogy mennyire vagy te vallásos ember? Hát otthon vagyok a vallásos téren, és vallásos ember vagyok, és szeretném az emberiséget felhívni a vallásos világra a figyelmét. Meg szeretnéd téríteni a világot? Így van, meg szeretném téríteni a világot, az emberiséget, minden téren otthon legyenek a vallásban. Értem. És hiszen az Jézusban, hogy kezdred feszítve? Hogyne, így van. És az emberek bűnét te is megfeszülnél? Természetesen meg. Így van, uram. Köszönöm, uram. Kedves Gyula, még arról szeretnélek kérni, Így van, uram. hogy milyen nyelveket beszélsz? Hát tanulgattam, sajnos nem sokat tudok beszélni, de azért otthon vagyok több nyelven. De melyik az a nyelv, amit nagyon vágsz? Hát német, angol, esperanto. Meg ami még mellettem jelenik. Gyuluskám, cigányul tudsz? Hogyne, hát az persze, csak annyi, hogy szervusz, meg Charles Morris. Charles Morris! Meg ilyen, legkevesebb, így van. Így van. Gyuluskám, Így van. arra szeretnélek téged kérni, hogy mondd el azt, hogy milyen harcművészek, kik azok a harcművészek, akiket te elismersz? Valójában a világon a harcművészeket elismerem, mind aki De tud, kik azok a kiemelkedőek? mind aki tud, és aki tud, tanult, meg tud, abba a harcművészeti világban elismerem őket. Bruce Lee-hoz mit szólsz? A világ legnagyobbja volt. És nagyon Gyuluskám, elismerem. fel tudnád venni vele a versenyt? Fel. Valószínű, hogy fel, de már korban vagyok benne. De még így is azt mondom, hogy ott vagyok vele a szinten. Jó. Gyuluskám, hallottuk azt, hogy állítólag te súlyemelő voltál. Igen. Akkor kérlek szépen, Gyuluska, egy kicsit add ide ezt a sört,
és azon a kosáron mutasd meg, hogy hogy kell szakítani. A szakítást mutasd meg, légy szíves. Hát ez valószínűleg kicsi. Igen, de nem baj, csak a technikáját, vagy akkor így a levegőbe. Nem kell a kosár, csak a levegőbe. Hopp! Igen? Hopp! De várj, ezt csak megemelted a súlyt, hogy kell kilökni. Hopp! Lökd is ki a súlyt. Gyuluskám, egyetlen egy kérésem van már, csak, Igen, Zolika. hogy ezeknek az embereknek mutasd meg, hogy 20 év, nem csak a 20 éveseké a világ. Kérem, egy 2-3 fekvőtámaszt nyomjon le, Gyuluska. 2 vagy 3, de nagyon kemény hangokat ad ki hozzá. A hangokat ad ki, Gyuluskám. Szelkenen nyomod? Nyomd a hangokat. Hangosabban, Gyuluska. Így de baró. Nem kajáltam. Nem. Ja, nem kajáltam. Zolival nem kajáltam. Itt a söröd, Gyuluska, vegyél egy kis kalóriát magadhoz. Köszönöm, Zolival. Meghívlak egy sörre. Köszönöm. Gyuluskám, azt mutasd meg, hogy ütötted le a bikát. Megfogom a sört addig, azt az ütést mutasd meg, amikor a bikát leütötted. Hopp! Na, még egyszer. Hopp! És amikor azt mutasd, amikor már megfojtottad. Ó! Elég volt, Zolival. Jó van, köszönjük az interjút. Gyuluskám, még annyit szeretnék tőled kérdezni. Tiszta van! Gyuluskám, melyik piacra jársz vásárolni? Hát minden piacon otthon vagyok. De melyik a legjobb? És a Zoli bácsi, Zénó, Hújali piac. Igen. Tehát akkor melyik standot kell keresni? Zénó bácsi. Így van. Csalódtál még ott a Soha zöldségben? mindig meg volt a kaján, pián, minden Jó élelmiszer. Köszönjük az interjút, kedves Gyula úr. Nagyon szépen köszönöm.